Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Evangélium Szent Máté könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! A félkezére béna ember szombatnapon történt meggyógyítása után a farizeusok kivonultak a zsinagógából, és maguk között arról tanakodtak, hogyan okozhatnák Jézus vesztélyt. Jézus tudta ezt, ezért eltávozott onnét. Sokan azonban utána mentek, és ő valamennyiüket meggyógyította, de megtiltotta nekik, hogy nyíltan beszéljenek róla. Így beteljesedett Izaiás próféta jövendölése. Ez az én szolgám, akit kiválasztottam, szeretett fiam, akiben kedvem telik. Kiárasztom rá lelkemet, és ítéletet hirdet a nemzeteknek. Nem vitatkozik, és nem kiabál. Szavát sem hallják a tereken. A megroppant nádszálat nem töri el, a pislákoló mécsbelet nem oldja ki, még csak győzelemre nem viszi az igazságot. Az ő nevében bíznak a nemzetek. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Szent Hedvig Nagy Lajos királynak volt a kisebbik lánya. Nagy Lajos magyar király és lengyel király volt ugyanakkor, és a két lánya, 3 volt igazából, de ez a 2 örökölte a trónokat. Ugye az egyik lánya örökölte a magyar trónt, és Hedvig a lengyel trónt. Már 4 éves korában eljegyezték Habsburg Lajossal, de amikor királynővé választotta a lengyel nép és megkoronázták, még kiskorú volt, a lengyelek nem akarták királyuknak a Habsburg Lajost, elkergették, és jelentkezett a litván Jagelló Ulászló, hogy ő feleségül veszi Hedviget. De pogány volt az Ulászló és az egész litván nép. És akkor Hedvig ezt a feltételt kötötte, hogy a Szentszék nyilvánítsa semmissé a Habsburg Lajossal való házasságát, és a másik, hogy Jagelló keresztelkedjen meg és legyen katolikus. És mind a 2 teljesült, a Szentszék semmisé nyilvánította a házasságot, és Ulászló is az egész népével együtt katolikus lett, így lettek a litvánok katolikusok. Élete végéig Hedvig annyi jót tett, amennyit csak tudott. A lengyel nép annyira szerette, már életében annyira szentnek tartotta, hogy amikor meghalt, a krakói székesegyház oltárába temették el egyenesen, mint szentet, remélve, hogy mindjárt szenté fogják avatni. De a szenté avatás az váratott. II. János Pál pápa avatta szenté 1979-ben. Azt hinni az ember, hogy egy király azt tesz, amit akar. És láthatjuk az ő életében, hogy a nép érdekéért le kellett mondani arról, hogy ő mit szeretne, és azt kellett tennie, ami a legjobb volt a népnek. Még azt sem választotta meg, hogy kihez megy feleségül. Ennek ellenére Hedvig nem azon siránkozott, hogy neki mennyi minden nem lehet, azért, mert ő király, hanem azt, amit tehetett, azt a jót tette egészen élete végéig. Mi sem akarunk leragadni a siránkozásnál, amikor látjuk, hogy ez sem lehet, meg az sem lehet, hogy mennyi mindent szeretnénk és nem tudjuk megvalósítani, hanem próbáljuk azokból a körülményekből, amelyekben élünk, kihozni a legtöbb jót, amelyben élünk. A Sărbătorim o regină, Sfânta Hedvig. Hedviga a fost regina Poloniei, fiica regelui Ungariei, care a fost aleasă regină de mică. Ea a făcut ca poporul litvan să se convertească și să devină catolici.
De mică a fost căsătorită și iar căsătorită, nu i-a ales cu cine și cum, pentru că poporul avea aceste interese politice, trebuia să se căsătorească așa cum i s-a cerut. A făcut atât bine cât a putut toată viața ei. Poporul polonez a considerat-o sfântă deja în viața ei și când a murit a fost înmormântată într-un altar din catedrala din Cracau. Au sperat că va fi declarată sfântă imediat. Dar a trebuit să aștepte până ce Ioan Paul al II-lea, în 1979, a declarat-o sfântă. Ne-am gândit că un rege face ce vrea. Dar, de fapt, din interesul poporului trebuia să renunțe la tot ce și-ar fi dorit ea. Dar nu s-a plâns că nu am voie să fac asta și n-am posibilitatea să fac celălalt lucru. Ce a făcut, ce a putut, a făcut atât bine cât a reușit. Și noi nu ne oprim la lucrurile care ne împiedică în a face bine, ci facem ceea ce putem face în condițiile în care trăim, știind că dacă Dumnezeu așa a vrut, Dumnezeu ne va sfinți în condițiile în care suntem.